Azt hiszem 2025-ben már kimondhatjuk, hogy a plug and play eszközöké a világ, legyen minden minél egyszerűbb és gyorsabb, és ha ezt lefordítjuk hangfelvételre, akkor ne kelljen hangkártyát összekötögetni, XLR kábeleket tekergetni, hanem legyen egy mikrofon, amit akár a telefonodhoz is közvetlenül csatlakoztathatsz, mondjuk a saját töltőkábelével, és már is mehet a tartalomgyártás tök jó hangminőségben. Sziasztok, én Szakonyú Milán vagyok, a mai videóban pedig az ilyen szituációkhoz mutatok nektek egy szuper eszközt, amit a rodeshop.hu-nak köszönhetően megvizsgálhatunk közösen. A mikrofon neve pedig Rode PodMic USB. Mielőtt a klasszikus felvételi láncok kedvelői a fejükhöz kapnának, megnyugtatok mindenkit, hogy ez egy hibrid mikrofon, tehát az USB-C csatlakozáson kívül rendelkezik hagyományos XLR kimenettel is, úgyhogy használhatjuk úgy is, mint egy teljesen átlagos dinamikus mikrofont tetszőleges előfokkal. A dobozban megtaláljuk magát a mikrofont, egy rendkívül minőségi mikrofonszivacsot és egy 3 méteres, nagyon masszív USB-C kábelt. A minőségi anyaghasználat minden komponensre jellemző, a mikrofon szinte teljes egészében fém, kivéve ezt a két kis tekerőt, úgyhogy tényleg nagyon strapabíró és súlyra is elég meggyőző darab. A hátoldalán megtaláljuk a már említett USB és XLR csatlakozókat, illetve egy kis visszajelző ledet, egy fejhallgató kimenetet és az ehhez tartozó hangerőszabályzót, ami egyben direct monitor kapcsolóként is működik. Amit én kifejezetten szeretek, hogy a mikrofon mindkét megszokott menetszabványt támogatja, így nem kell átalakítókkal szenvedni, felcsavarjuk az állványunkra és mehet is a felvétel. Jelenleg XLR módban használom a mikrofont, viszont szeretnék nektek egy kicsit beszélni az egyik legfontosabb tulajdonságáról, ami a beépített DSP. Az Aphex processzornak köszönhetően, ha a mikrofont USB-vel használjuk, megnyílik előttünk egy nagyon részletes jelfeldolgozási rendszer, beállíthatjuk a kívánt hangzást, ezt a mikrofon tárolja, tehát ha később mondjuk a telefonomhoz vagy más eszközömhöz csatlakoztatom, akkor ugyanez a beállítás fog megszólalni, tehát semmi dolgom nincsen, csak használni és élvezni a tök jó hangminőséget, legyen szó Mac, iOS, Windows vagy Android rendszerről. Na, itt is vagyunk a Rode Central appban. Ahogy bedugjátok a gépbe az USB-C-n keresztül a mikrofont, azonnal felismer, és láthatjátok is, hogy itt van PodMic USB, és az audio menüpontban rögtön beállíthatjuk a gaint, ez most jelen pillanatban 60 decibel, a device menüpont alatt pedig az aktuális firmware-t láthatjuk. Lehet, hogyha jövő héten veszem fel ezt a videót, akkor már jön a következő, a Rode azért eléggé gyakran tolja ezeket a frissítéseket. Most az 1.1.9 az aktuális, és a processing menüpont lesz nekünk a hangzás szempontjából a legfontosabb, hiszen itt állíthatjuk be, hogy is szóljon a mikrofon. Jelen pillanatban most ki van kapcsolva, viszont van egy Basic és egy Advanced lehetőségünk. Trükkös a dolog, mert ha az Advanced menüpontra kattintunk, akkor visszamegyünk az audióra, már rögtön megjelenik itt egy mélyvágó szűrő, amit teljesen véletlenül vettem észre az előbb, de ez most mindegy is. Az Advanced, tehát a haladóbb beállításoknál láthatunk zajzárat, kompresszort, akkor ilyen mély, magas dúsító dolgokat. Ezeket nagyon részletesen be lehet állítani. Ez régebben egyébként úgy nézett ki, mint a Rodecastereknél, tehát ugyanaz volt a felület, most ezt már ilyen minimalisztikusabbra vették, de a lényeg ugyanaz. Nézzük meg mondjuk ezt az Exciter-t, hogyha bekapcsoljuk, és az Adjust-ra rámegyünk, akkor itt beállíthatjuk, hogy milyen mértékben befolyásolja a hangot. Most 3500 Hz van itt kijelölve, ebben a tartományban fogjuk hallani a változást, ahogy elkezdem tolni felfelé, ahogy szépen megjönnek a részletek és a közép magasak. Ezt egészen 5000 Hz-ig feltolhatjuk, és akkor így kicsit kihegyezhetjük a mikrofonunk hangját. Valószínűleg úgy lesz a leglátványosabb vagy halványosabb a különbség, hogyha én ezt most hirtelen kikapcsolom, akkor halljuk, hogy milyen volt előtte, így meg halljuk, hogy milyen utána. Ez az összes menüpontnál ugyanígy működik, most viszont én áttérek a Basic-re, mert valószínűleg ez sokaknak bőven elég lesz egyébként. Itt háromféle csúszkánk van, egy Sparkle, egy Depth és egy Punch. Ezek le vannak azért írva részletesen, hogy mit is csinálnak pontosan, de ha nagyon leegyszerűsítem, akkor ez egy kis fényt ad, ez mélységet, tehát mély frekvenciákat dúsítja, ez pedig a punch, az pedig kompresszál, és még zajzárat is bekapcsol, és akkor ezek össze vannak szedve egy-egy ilyen kis csúszkára. Én azt gondolom, hogy ha kb. Félig feltolom mindegyiket, hogy azért legyen teteje, legyen alja, legyen egy kis kompresszió, akkor pont elérem azt a típusú soundot, amire általában szükség van egy ilyen mikrofon tekintetében, úgyhogy én ezzel a hanggal teljesen boldog vagyok, hogyha én most kihúzom ezt a mikrofont, és bedugom mondjuk a telefonomba, akkor ugyanez a beállítás fog megszólalni, szóval tök jó.
Természetesen ezt ki is próbáljuk, hogyha szeretnétek furcsa tekinteteket, akkor menjetek ki az utcára, és egy telefonnal, valamint egy podcast mikrofonnal csináljatok felvételt. Ajánlom mindenkinek szeretettel. A mikrofon a Rode egyéb szoftvereivel is kompatibilis, tehát akár a Unify, akár a Rode Connect appokat is használhatjuk vele, és lehetőségünk van akár több ilyen mikrofont is párhuzamosan használni, és ezeket akár egy podcastként rögzíteni. A Rodecaster Pro 2-höz XLR-rel és USB-C-vel is csatlakoztatható, ezt megnézhetitek ebben a videóban, amit kifejezetten a Rodecaster Pro 2-ről készítettem. Ugyan a mikrofon rendelkezik beépített popfilterrel, de ha biztosra akarunk menni, érdemes használni a gyári szivacsot, amit akár többféle színben is megvásárolhatunk, ha szeretnénk vizuálisan is megkülönböztetni a mikrofonjainkat, vagy csak feldobni a videónk színvilágát. Másik hasznos kiegészítő lehet ez a DS2-es állvány, amely a mikrofonnal együtt már tényleg olyan nehéz, hogy ahova leteszed, onnan tuti nem mozdul el, rendkívül stabil és többféle magasságra is kényelmesen beállítható. Ezeket a kiegészítőket is linkelem a leírásba a mikrofonnal együtt. Azt hiszem, hogy egy rendkívül sokoldalú és kiválóan használható eszközt néztünk meg a mai alkalommal, remélem, hogy a ti tetszéseteket is elnyerte, bár a sima XLR verzió is hatalmas népszerűségnek örvend, én mégis úgy gondolom, hogy az USB-s verzió megéri a felárat, hiszen egészen új távlatok nyílnak ezzel az USB-C csatlakozással, és gyakorlatilag kompromisszumok nélkül használható. És még fehérben is kapható, ami sokaknak tetszeni fog. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és ha már eddig eljutottatok, létszik, írjátok meg kommentben, hogy ti használtatok-e már ilyen mikrofont, van-e nektek, tetszik-e nektek egyáltalán. Nagyon szeretem olvasni a kommenteket, és kíváncsi is vagyok a véleményetekre. Ha pedig nem vagytok feliratkozva, akkor azt most megtehetitek, én pedig várlak titeket egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!